Nem csak lassan slalom, hogy működik? Fiúk, figyeljetek! Slalomban lassan, el ne esetek slalom! Hogy működik? Hadd nézze a közönség! Úgy bizony, kerültök, óvatosan, vigyázva, lábra vigyázunk! Ho-ho, ugye? Ugye? Nem könnyű nagy évben kerülni, legfontosabb a baleset elkerülése fiatal emberek. Nagyon úgy bizony, szépen, óvatosan. Nem kell visszafordulni majd, de úgy bizony, és mikor beértek, a firó mérnek, jó? Így lesz akkor a verseny, tehát az a fontos, hogy mentek tovább egyenesen, és ott majd a firók mérnek. Szépen, ívesen gyerekek, ívesen. Még egy kanyar van, úgy bizony. Még egy kanyar, ugye mondom. És most teljes gőzzel előre, teljes gőzzel. Úgy bizony. Nagyon szép volt a mozdulat. Nagyon szép volt a közönség. Hát igen, közönség gyönyörködik ebbe a kocsi versenybe. Nem lovakat lát elől, nem is teheneket, hanem bizony férfi embereket, majd pedig hátul is. És a hölgyek pedig bizony mosolyogasznak, hogy fiúk, mi ez a lassúság? Gyerünk keményebben, mert a bári népe bennünket kinevet. Na, akkor a szekéren Ági és Évike. Mónika és Erzsika a szekéren, a fiúk pedig beállnak a box utcába, tehát szekerek a box utcába, Erzsike és Mónika, Ági és Évike. Igen, az izgalom nagyon nagy, nem hiába, mint a Forma 1-es versenyzőknél, nagyon fontos a box utcába való felkészülés. Na kérem szépen, a versenymérő kollégák is úgy látom, hogy mindent lecsekkoltak, leellenőriztek. Figyeljünk! Óvatosan, urak, óvatosan. Nagy ívben fordulunk, mert vigyázzunk a bálára. Nagy ívben bálát visszahúzzuk szépen, óvatosan. Bálát nem visszük el, gyerekek. Bálát nem visszük el. Úgy bizony, és most a melbedobással beérkezett a célba. Ez a ma is vannak box utcák, meg vannak a VIP helyesek, csak hát a mindenki éles szemekkel nézze, hogy ki hogyan tuningol. Én már látok ott egy-két fizurát a talpajatán, ami már meg volt tuningolva, és persze a tuning light a zöld cipő. De van, aki még a figurának a gyakorolja, úgy látom. De senki se téveszte szem elől a box utcákat, mert ott vannak az igazi titkok. Általában a mezővárják például chip tuningot alkalmaztak, amit a csajoktól kaptak még tel a Pesten. De most szólalt meg a szakértő mellettem, hogy a tarpai tuning az a szilvórium de facto, és a szilva pálinkát a tarpaiak a zöld cipőből fogják majd csepegtetve hátra jutnak a többieknek, úgyhogy mindenféle zöld szint ízlek, mert a polgármesterúnak a zöld csíkjaiban is ott van a tuning. Közben megkérdezik, hogy a HCL az mennyi. Mondják, hogy Mezővárban akkor van HCL, hogyha minden csajon miniszokra van. Most az nincsen, úgyhogy ezért nincsen HCL, úgy látszik. De lesz helyette más. Közben úgy néz ki, hogy mindenki helyére kerül.
sapkor szinten füstölnek a gumik a kereket, a zöld cipő ugyancsak jól tereli az első helyen a felfületkát, a másik oldalon pedig a sikeresek is egészen jól mennek, a világcímű gyorsú fordulóban személynek, tehát ki tudja, hogy melyik csaj kacsizott rájuk, és honnan. De ahogy látom, a tarpaiak a tarpai hegyről kapott napenergiát.